Tisztelt rektor úr, tisztelt dékán urak, kedves elsőéves hallgatótársaim, tisztelt hölgyeim és uraim! Az ember máshol kezelébe tekint fel a csillagos égboltra és merem. Vajon ilyen végtelen az ő élete is? Földi életünk bizonyára nem az. Ám lelkünk, a végtelen rejtelmesség hasonlóképpen lehet örökké való. Folyamatosan fejlődik és épül lelkünk, és ez az átalakulás számos fordulópontot rejt magában. Itt, ezen a fordulóponton, most valami újra és rejtelmesen nyitjátok a szárnyaitokat. Kedves elsőévesek! Jó leső érzés páratoknak ismerős arcát felfedezni a tömegben. Találkozhattam néhányatokkal a TM táborokban, a középiskolások tetén, és meg kell halljam egyfajta büszkeséggel is eltölt, hogy most sorok között láthatnak titeket. Jó magam orvost hallgatók, intimáradna az 5. éven kapujában állok. Hogy is szólhatnék a várakozással teli szívedekhez. A pécsi középiskolámban mindig csodálattal tekintettem fel a közel 10 méteres freskóra, egy gyönyörű freskóra. És ott tanúskodott aljára az írás, Pécs a tudomány magvainak terjesztésére különösen alkalmas. Ott is ellelődött bennem a gondolat. Vajon így van-e? Miért leszek én is, hogy betöltsem ezt az ígéretet? Talán a véletlen hozta, úgyhogy azon a 650 éves egyetemen köszönhetlek most titeket, melyet annak idején 1923-ban, 32 évnyi polgármestersége közepén az ÜKAP-án Nedvi Andor hatató segítségével helyeztek ide, és alapítottak újra Pécset. Ezzel is rangjában csillogtatta a Pécs Egyetem városi címét. Büszkeség és hála az ősöknek. Kedves elsőévesek, üdvözöllek itt titeket Pécset, üdvözöllek titeket a Pécsi Tudomány Egyetemen. Jó helyen vagytok! Amennyire én látom, és azért az élátásom korlátozott, Pécs valóban alkalmas a tudomány magvainak terjesztésére. A Tudomány Egyetem lényege még ma is a tudomány terjesztése, az oktatás. Meg fogjátok látni, a középiskolákhoz képest jelentősen eltér az itteni oktatás. Ezért a tudománya nevében azt mondom, hogy itt kérdezni kell. Itt magatokra és legfőbbékben egymásra vagytok utalva az embert próbáló tananyag megszerzésében és elsajátításában. Rajtatok múlik, hogy a mások éjkirályként aranyhajjal és oroszlánbőrrel vértezve, vagy lángosztoppal sújtó sárkányok hátán szálltok be az itteni trónok harcába. Rajtatok múlik továbbá, hogy a 6 éves egyetemi képzésből lesz-e 7. évad. Korosztályatokból megközelítőleg ti vagytok a legjobbak és a legokosabbak, és az előttünk álló feladatok ismeretében még a legbátrabbak is. Hiszem, hogy egy új birodalom felfedezésének tudatával egyszer majd visszatérünk, de mint mindjárt tudjuk, az is lehet, hogy sosem térünk vissza. Nem véletlen, hogy hozzátok szólok, és nem hozzád szólok. Ugyanis az egyénnel szemben az erős közösséget jelentették, és fogják mindig is jelenteni a biztonságot, a fejlődést, a hazát. Azt mondom nektek egyetemi éveitek elején. Merjetek ismerkedni, és találjatok új barátokat bármely nemzetiségből. Mert bizony nem csak az üzleti világban kulcsfontosságú a networking, de az egyetem és nemzetünk erejét is erős közösségek adják. A mediterrán hangulatú Pécset csupán így rajtatok múlik, melyik élmény fog titeket még jobban összekovácsolni. Mert lesz itt gólyabár, villányi borkostoló, international evening, és meg annyi hajmeresztő kaland, amelynek most már ti is a részesei lehettek. Csak elnevesszétek fejeteket a forgatokban. Bátran barátkozzatok hát, formáljatok közösséget, osszátok meg tudásokat. Mert mit ér a tudás, ha nincs kivel osztani? Isten velünk, ki lehet ellenünk. Zárásként hadd osszak meg veletek pár cseppet a kultúra fiolájából. Vörös Marfi szerint a 3 legszebb magyar szó a szív, a pillangó és a csók. Nem is, hogy régiben írtunk erre egy egészen rövid 2 soros versikét, és arra kérlek, ha tudjátok, jegyezzétek meg patológia órára, egy tumor lesz ilyen. Így hangzik. Emerben festett az agyam pillangóra, és szívembe markolt a halál csókja. Köszönöm. CM
Mr. Rector, Mr. Dean of the Faculties, dear freshmen, ladies and gentlemen. Now, I address both the English and the German program students in English. So, people have always been looking up to the sky, to the many millions of stars wondering whether their lives are such infinity. Certainly not lives of this globe, but our souls, mysterious creatures to the infinite, may be likewise eternal. Evolving constantly, it shall require many milestones to have them passed along. Here you are invited to open up your minds to the spirit of justice and love, to the forthcoming genuine milestone. Tap on it firmly then, bloom your wings, and begin flying. Dear freshmen, I'm glad to look at your smiling faces, honestly. I hope you're all full of expectations, sudden revelations, and sane joys. As for me, I'm a joyful medic, beginning his fifth year, and I'm quite an experienced vet, right? I entered this university, leaving my quaint high school of the city. There we had a huge fresco spanning some 30 feet. What the painting says, beach is exceptional to distribute the seeds of science. It always grabbed my thoughts. Is it really? Can I plant them as well? It is, however, a peculiar coincidence that at this very spot where people are for planting the seeds of science, I'm the one who has the honor to greet you. This university, as the fresco would well tell, stands here for 650 years now, a tremendous amount of time. Why is it a peculiar coincidence then? In 1923, still quite a while ago, my great-grandfather, Anton Entwich, in the middle of his 32 years of mayorship, provided substantial help to re-establish this University of Peach. Glory and gratitude to the ancestors. Students of the English and German program, welcome to Peach, welcome to the University of Peach. You are on track. As far as I can tell, Peach is an indeed exceptional soil to plant your seeds of science. Even these days, the university stands firmly for education. You'll probably see how different it is from your home high schools and colleges. Therefore, I ask you, in the name of science, question everything. You will have to learn to rely on yourself and on your friends to embrace the mere curriculum that will challenge you. You will decide whether you walk in every day as a White Walker, a Lannister lion, or you mount the dreadful dragons as Daenerys Targaryen. This is a medical school. I learn from Game of Thrones. Dear freshmen, every one of you has volunteered on this journey. You represent quite a few dozens of countries. You are the best and the brightest, and in light of the Odyssey you are about to embark on, you are also the bravest. I hope that one day we all return having discovered a whole new round in science, medicine, and humanity to explore. But as all of you know, we may never return. It is no coincidence, though, I address you as a group and not as individuals. When winter is coming, the lone wolf dies, but the pack survives. At the beginning of your university studies, I tell you that. Dare to open up to each other, find new friends. From any community or nationality here, you may only get one single chance for it. Feel free to befriend Hungarians too. We are nice and helpful people. Networking is not only a key in the business world. The strength of our university and of the world also lies in strong and cooperating communities. Have the motivation then to establish communities, to share your philosophy and knowledge. Because what would knowledge worth if there was no one to share it? If God is for us, who shall be against us? In the end, let me whisper words of culture here. According to a celebrated Hungarian poet, Boros Martin, the three utmost beautiful words are heart,
szív, pocitfly, pillangó, and kiss, csók. A friend of mine and me created a short poem upon it. Remember these lines when you will be studying the pathology of a butterfly tumor. Here it goes. My brain in MRI draws a butterfly. My heart felt gripped. Death kissed.